De szevasztok srácok, a mai videóban elmegyünk hajlakért, mert elfogyott otthon a hajlakom, meg egyébként már elég hosszú hajam, lenőtt az átmenet. Hamarosan elmegyek Borbélyhoz, és pontosan 2 nap múlva. Már nagyon várom. Ez egy hajlakos vlog lesz, tartsatok velem! A legutóbbi videómat évek ezelőtt töltöttem fel. Kérdezhetitek, hogy most ez mi? Most miért videózok? Hát, a helyzet az, hogy megjött hozzá a kedvem, szóval a napokban várható pár vlog, gameplay az nem lesz az gatya. Ennyi igazából. Elég hideg van amúgy, le is estek a fáról a levelek, minden tiszta, elszáradt leveles. Hideg is van, nem tudom, olyan 10 fok lehet. Már az ott van a Tesco. Úristen, de komolyan milyen jó stabilizál ember. Rángatom a telefont. Na ez nem mindegy. A csumi. Meg is érkeztünk oda, ahol szokott lenni. Itt van. Wow! Let's go, srácok! Ennyi. Sziasztok! Intéztem a hajlakokat. Én ezt a Got2b Blood márkájú típusút ajánlom mindenkinek. Most már én is olyan pacek leszek, mint a PS Gyogli 7 a csumi. Na és amúgy mi ez, srácok? Apátok intézte a komoly hajlakokat. Na de ne is törtek vele a csumi. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett. Iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Találkozunk legközelebb. Na hát akkor. Na csumi.